Gyermeket vársz, és tele vagy kétségekkel, kérdésekkel, akkor maradj velünk, mert a mai egészségklub vendége Husz Veronika, aki az apró talpak megálmodója, megvalósítója, szülésznőként dolgozott. Szeretettel köszöntelek. Szia, Marian. Az első kérdésem az lenne hozzád, hogy ugye az apró talpakat, hogy megvalósítottad, ez az ötlet, ez honnan jött, hogy te szülésfelkészítéssel foglalkozzál? A szülésfelkészítés ötlete az igazából már a szülésznői foglalkozásom alatt is fölmerült. Először kórházi keretek között a kórházi védőnővel tartottunk szülésfelkészítő tanfolyamokat, és úgy láttam, hogy ott korlátozva vannak a lehetőségeim, hogy milyen minőségben és mekkora tudást tudok átadni a kismamáknak, akik készülnek a szülésükre. Úgyhogy körvonalazódott bennem egy igényre válasz végül is, mert azért elég sok kismama keresett meg azzal, hogy beszélgessünk a szülésről, illetve készüljünk a szülésre. Nagyon sokáig szülésznő fogadás is volt Magyarországon, ezt körülbelül 3-4 évet tiltották be teljesen, hogy szülésznőt és szülésorvos lehessen választani állami kórházba, és akkor viszont már nagy szükség volt arra, hogy a kismamák valahonnan mégiscsak tájékozódjanak a szülésükkel kapcsolatban, úgyhogy igazából itt kezdődött az elhatározásom, hogy én ezt így próbálom hivatalos keretek közé ö, tenni, illetve megálmodtam az apró talpak szülésfelkészítőt, és igazából egy igény, egy hiánypótló felkészülési lehetőség a kismamáknak. Ez biztos, én 19 éve lesz lassan, hogy szültem, de én nem is emlékszem ilyenre, hogy nekünk akkor lett volna valami hasonló. Tehát én Hát mondjuk nagyon örültem volna. maximum a védőnői hálózat, aki foglalkozik a kismamáknak a szülésre felkészítésével, de azt teszem észre, hogy se idejük, se energiájuk, se sajnos lehetőségük sincs arra, hogy ezt olyan mélységbe átadják a kismamának ezt a tudást, hogy az valóban hatékony és jól tudjon működni a gyakorlatba is. Úgyhogy a védőnök csinálják a várandós gondozást, ennek része a szülésfelkészítés, de tudjuk azt, hogy mindig lehet többet és egy kicsit mélyebben átadni a tudásunk gyakorlatban, mint pedig elméletben is a kismamáknak. Ez biztosan így van. És miben segíthet egy ilyen tanfolyam, hogyha valaki elmegy a párjával együtt hozzád? Nálam úgy működik a szülésre felkészítés, amit igazából hangolódóknak hívunk, szülésre hangolódóknak, hogy többfajta verzió van, hogy mit választhatnak a kismamák. Én mindig személyesen végzem a felkészítéseket. Ez azt jelenti, hogy nem videótárat kapnak a kismamák és a kispapák tőlem, hanem személyesen vannak a találkozóink, illetve online formában, de akkor is személyesen beszélgetünk. Ami fontos, hogy mind elméleti és mind gyakorlati tudást kapnak tőlem. 4 vagy 5 alkalmas szülésfelkészítésen vehetnek részt rajta, vagy nálam. Uh-huh. És ennek az a lényege, hogy már a várandóság legelejétől konzultációs lehetőségek vannak, azok még nem a nagy szülésfelkészítő alkalmak, de vannak kismamáim, akik akár a 10-12. héttől konzultációra jönnek hozzám. Ezek egy órás beszélgetések, illetve bármikor elérhető vagyok nekik telefonon, illetve üzenet formájába. Ez egy ilyen szülés várandós kísérés is, hogy szakembertől informálódjanak, és erre is van lehetőség. A nagy hangolódók, az első, az a 24. hét környékén van, amikor magára a várandóságra hangolódunk. Ilyenkor minden, ami a várandósággal kapcsolatban van, vizsgálatok, érzelmi állapotváltozások, félelmek, kérdések, gyakorlati és elméleti tudást adok át és beszélünk át, illetve mindenféle panaszra is tudunk megoldást keresni. Tehát ez egy ilyen milyen belüli kapcsolatot erősít az első alkalom, és akkor a következő alkalmak, az a 30-32. héten van az első alkalma a nagy Uh-huh. szülésfelkészítésnek, és rá 2 hétre jön hozzám a pár, és akkor pedig ennek a második alkalma van.
Itt a szülést beszéljük át az elejétől a végéig, onnantól kezdve, hogy 36. héttől, amikor belépünk a szülésnek a várható időszakába, a vizsgálatoktól kezdve a testi változásokon át, a szülésnek a minden egyes részletét és minden egyes szakaszát átbeszéljük, akkor átbeszéljük a beavatkozásokat, amik a szülés alatt, Uh-huh. fejlődés alatt lehetnek a kórházba, hogy milyen jogi lehetőségei vannak egy kismamának egy-egy beavatkozást visszautasítani, vagy még felvilágosítást kérni neki, illetve nagyon, nagyon részletekig menően a jogait tényleg és a lehetőségeit beszéljük át, hogy én állami kórházba szülő-kismamákat készítek fel, hogy milyen lehetőség van, és nem a kórház protokolljára készülünk fel, hanem mindig a kismamai igényeit vesszük előre, és őt készítjük föl arra, hogy ő saját maga tudja a kórházba képviselni magát. Én azt szoktam mondani, hogy a kismama vajudás közben nem kell, hogy magát képviselje, mert van neki egy menedzsere, akit úgy hívják, hogy a párja és az apuka, és az apukák itt mindig leszoktak egy kicsit döbbenni, hogy ők szüléskísérőként is úgymond így fel vannak nálam készítve, hogy tudnak segíteni a párjuknak, Uh-huh. de igazából egy menedzser, egy szülésmenedzsernek is fel vannak készítve, mert ők azok, akik a vajudó kismamát, akinek nem azzal kell foglalkoznia, hogy magát képviselje, ők azok, akik tudják az igényeiket elmondani a szakemberek irányába, és ezért fontos, és én ezért tartom nagyon hatékonynak a felkészülést, mert nagyon sok információ és nagyon sok gyakorlati tudást kapnak a párok ilyenkor nálam. Ugye pont ezt akartam kérdezni a következő kérdésben, hogy milyen témákat érintetek, de ezt végig is mondtad. Hát ez valami fantasztikus, tehát én ezt itt 19 év után hallgatva, nekem a párom bent volt velem, de igazából semmi, nem tudott ő se semmit a dolgokról, hogy mi hogyan fog történni, mikor mit Mhm. csinálnak, úgyhogy inkább én is azon aggódtam, hogy nehogy rosszul legyen. De ez egy nagyon szuper, és amúgy mennyire jellemző az, hogy a férfiak bent vannak? A szülésnél? Igen. Hát most Magyarországon 90% feletti az arány, hogy az apukák Aha, bent vannak a akkor most már egyre szülésnél. nagyobb. Így És van. Az, hogy mennyire hatékonyak, azt nehéz megbecsülni, de én a 18 évig dolgoztam aktívan szülészeten és szülőszobán szülésvezetéssel és kíséréssel, uh-huh. és ha nem adunk a kezükbe az apukáknak lehetőséget, hogy mivel tudnak segíteni, Igen, akkor ők nem úgy születtek, hogy igen. tudnak segíteni a szülésnél. Uh-huh. De ha már segítünk abba, hogy hol és mit masszírozzon a kismamán, vagy figyeljen arra, hogy folyadékot pótoljon a kismama, vagy csak, hogyha mozdulatsort szeretne váltani, vagy mozogni szeretne, és abba segít, és ott van, és tudja, hogy mikor mi a lehetősége, akkor az apukák akkor ebben nagyon-nagyon szépen meg tudnak felelni, és bele tudnak illeszkedni egy olyan feladatba, amiből úgy jönnek ki, hogy, ö, hogy nekik is Önbizalom. Aha, egy élmény. ez Igen, szuper, igen. ez tényleg fantasztikus. És mik azok a leggyakoribb félelmek, amiket úgy mondjuk a várandósok feléd fordulnak ilyen kérdésekkel? Mi az, amit a legjobban félnek? Sokfajta félelmük van a Aha, kismamáknak, nagyon-nagyon sok szinten rakódik rájuk a félelmeknek a megélése. Nagyon sokan úgy jönnek, hogy családból hoznak félelmeket, hogy a mi családunkban senki nem tud szülni. ja. Tehát ezek az önbeteljesítő jóslatok, és akkor már van egy alapfélelme, hogy fogja ő csinálni, mikor soha senkinek esetleg nem Nem úgy sikerült, sikerült. ahogy szerette volna. Úgyhogy van egy ilyen pszichés félelem, amit nagyon szépen tudunk oldani azért a kismamába. Tehát van egy ilyen, nagyon félnek a kiszolgáltatottságtól a kismamák. Ugye a mai rendszerben nem lehet egy biztos személy ott a szülésen, illetve a várandós
gondozás alatt ott lehet a gondozó orvos, hogyha a magán praxisba járunk gondozásra, de a szülésnél nem lehet ott velünk se az orvos, se a szülésznő esetleg, hogyha szülésznőt szeretnénk magunk Uh-huh. mellé Uh-huh. választani, és ez egy nagyon nagy bizonytalanság a számukra, hogy nincs olyan személy, aki tudja az ő előzményüket, érzéseiket, párkapcsolatukat, félelmeiket, és ez egy nagyon nagy félelem. A másik félelmük az, hogy bírni fogják-e, és milyen lesz az a fájdalom, ami a szülést kíséri, és a vajudás alatt őket érik, és ezen nagyon-nagyon szépen tudunk segíteni azzal, hogy elkezdjük tényleg a testet is fölkészíteni gyakorlatokkal, étkezéssel, diétával arra, hogy képes legyen egy közel maratoni teljesítményhez, ami a vajudás és a szülésnek az energiaigénybevétele. Úgyhogy nem szokták elhinni itt nálam, de én mondtam, hogy maratonra készülünk. A maratonra se úgy készülünk, hogy fölkelünk a kanapéról, és büszkén lefutjuk a maratont, mert nem tudjuk lefutni. A szülést meg tudjuk csinálni, de minőségben, hogyha készülünk rá akár testileg, akkor az nagyon-nagyon tud segíteni, már a fájdalomcsillapításba is. És ami fontos még, hogy amikor elkezded a testedet is felkészíteni, és itt még a lélekről nem beszélek, de elkezded érezni, hogy ebbe a női testbe mekkora erő van, és mekkora lehetőség van, akkor oldódik a félelem is benned, hogy igenis én erre képes vagyok, és meg tudom csinálni. Úgyhogy ez is egy félelmük a fájdalom. Aztán még van egy olyan félelmük, hogy vajon a párunk az hogy fogja ugye átélni ezt az egész folyamatot, vajudást és szülést, és nagyon érdekes, hogy olyan nyitott apukák találnak meg engem, hogy itt nem kérdés utána, hogy tudnak együtt dolgozni, és mekkora segítség tud lenni a kismamának a párja. Ez nagyon szuper. És van esetleg olyan történeted, amire úgy emlékezetes egy a szülés felkészítések során? Valami, amit úgy kiemelnél, ami nagyon megmaradt benned? Valakikkel kapcsolatban? Úgy általánosságban tudnék először mondani valamit, hogy amikor átbeszéljük a szülésnek az élettanát, hogy mi történik a női testbe, akkor itt nagyon sok nő és nagyon sok apuka egyszerűen le van döbbenve, hogy ez milyen szimbiózis, hogy amikor a méh elkezd dolgozni, akkor azok a kis rostok, amik összehúzódnak a méhfalba, azok hogyan nyitják meg a mély száját, és a baba hogyan illeszkedik be a legkisebb átmérőjével, az anyának a legnagyobb átmérőjébe is tud megszületni, és milyen reflexek vannak az anyukába, akkor itt nagyon-nagyon le vannak döbbenve és csodálkoznak azon, hogy erről miért nem tudnak, ez miért nincs bennünk, ez az ősi tudás, hogy képesek vagyunk rá, mert a női test az úgy van kitalálva, hogyha támogatjuk, akkor nagyon-nagyon szépen tudja, hogy mi az ő feladata, és hogyan kell azt végigcsinálnia. És itt nagyon fontos, hogy én természetes szülésre készítem föl a kismamákat. Ez azt jelenti, hogy minél kevesebb beavatkozással képes legyen megszülni a gyermekét. Ehhez adok tudást és úgymond funkcionális gyakorlatokat, mind lélek, mind testi szinten, és ezt próbáljuk kérni a szakemberektől a kórházakban, a szülészeteken, hogy ezt támogassák a kismamákba, hogy ők erre képesek és végig tudják csinálni, mert nagyon-nagyon kitartóan és nagyon ügyesen készülnek ők ketten a szülésükre. És ami nekem nem is történet, hanem ilyen a 4 év távlatában, amit ilyen tényleg személyesen tudok szülésre felkészítő tanfolyamokat csinálni, illetve hangolódókat, hogy nálam 10% alatti a császármetszés aránya a kismamáknak. Tehát aki részt vesz egy szülés felkészítőn, és az nem biztos, hogy pont az enyém, hanem
hanem egyáltalán foglalkozik a kérdéssel, és nem csak úgy, hogy megnéz egy TikTok videót, vagy egy Insta bejegyzést, hanem milyen mély tudást szerez, és tényleg készíti fel a testét, lelkét, ott nagyon hatékony a szülésre felkészülésnek az aránya is, és ez tényleg mini statisztika, mert nem ezer számokról beszélek, de nagyon látványos az, hogy tényleg nagyon kevés a császármetszés aránya, amivel nincs gond, mert ez a 10%, ez az indokolt császármetszéseknek az aránya lenne a WHO szerint is amúgy. És a szülészeteken hogy viszonyulnak ehhez az orvosok? Tehát amikor így megkéritek őket, akkor jól fogadják ezt, hogy ők szülésfelkészítésre jártak, és hogy szeretnék a támogatásukat kérni? Vagy milyen tapasztalat van? Nagyon változó Változó. tapasztalatok Uh-huh. vannak. Vannak nagyon nyitott emberek, és nagyon természetes kísérő szakemberek, szülésznők és orvosok. Uh-huh. Vannak, akik nem annyira nyitottak a természetes irány felé, de én azt gondolom, hogy sokan tiszteletbe tartják akkor is a kérését a kismamáknak, ha ők nem feltétlenül értenek egyet az egy-egy kéréssel, de sose kérünk olyat, ami a szakmai irányelvek ellen megy, tehát hogy semmi ilyesmi nincs a háttérbe. Tényleg azt kérjük, hogy amíg egy problémamentes vajudásról beszélünk, addig hagyják, hogy a kismama tényleg a saját üteme szerint vajudjon és szülje meg gyermekét. Van hova fejlődni a magyar egészségügynek, és nem szívesen megyek be ezekbe a kérdéseknek a Nem is. részletezésébe. Én azt gondolom, hogy minél több a külső kérés, szándék kinyilatkoztatás a kismamáktól, várandósoktól, annál előbb fog változás lenni talán az egészségügybe, mert azt gondolom, hogy egyszer csak meghallgatásra talál a sok-sok kérés, és ha csak egy picit tudunk változtatni, vagy egy kommunikációt elindítani a szakemberek irányába, akkor, akkor mindenkiről talán előbb-utóbb eljön az az érzés, hogy a szülés és a várandóság az nem egy betegség, hanem Gyönyörű. az egy gyönyörű időszak, és mindaddig, amíg nincsen kóros folyamat, addig támogatni és erősíteni kell a mai nőket abba, hogy ők képesek erre, és végig tudják csinálni. Komolyan mondom, öröm hallgatni. Esküszöm, ha nem lennék ennyi idős, lehet, hogy én is vállalkoznék még egyre. De tényleg, annyira sugárzik belőled, hogy imádod, amit csinálsz, és nekem ez nagyon tett. Szerintem a többieket is meg fogja fogni. Ha jól tudom, Uh-huh. akkor a szülés felkészítő mellett kismamamasszással is foglalkozol, ez akkor aromaterápiával, plusz elsősegély tanfolyamokat is szerveztek, ha jól láttam. Erről egy Így kicsit van. mesélnél nekünk, hogy ezek hogyan történnek, és milyen formában? Mindent az igény szült. Uh-huh. Tehát, hogy én mindig úgy tanulok is, hogyha valamit nem tudok, de van rá igény, akkor én ezt megtanulom. És a kismama masszázs az úgy alakult, hogy először én női aromaterápiás masszást csináltam, és hát a kismamáimnál jött a kérés, hogy akkor őket miért nem masszírozhatnám, vagy miért ne jöhetnének ők is masszázsra hozzám, és így lett ebből aromaterápiás kismama masszázs, aminek az is az előnye, hogy nagyon szépen át tudom adni a kispapáknak, illetve az apukáknak, hogy hogyan masszírozzák a kismamákat a vajudási időszakba, és én még a 36. héttől egy otthoni masszás is átadok a kispapáknak, hogy készítsék föl a kismamák testét a szülésre. Úgyhogy igény szülte a kismama masszást, és nagyon-nagyon szeretem, mert minden kismama masszázs nálam aromaterápiás masszázs, és amikor eljön a kismama, mi mindig az adott állapotra keresünk illóolajokat. Ez lehet, hogy testi probléma, illetve lehet, hogy lelki problémái vannak, és akkor ilyenkor egyedileg van összeválogatva
az az illóolaj csoport, amivel masszírozom a kismamákat. A másik kérdésed az a... Hát az aromaterápiát igazából elmondtad, és az baba elsősegély tanfolyam, ami szerintem tényleg megint egy hiánypótló. Nálunk Így annak van. idején is semmilyen nem volt, és még internet se. Igen, igen, ugye ma az internet világában online azért nagyon sok minden elérhető. Mi a baba első segély tanfolyamunkat is csak személyesen tartjuk kiscsoportos foglalkozásba. Ez pedig úgy alakult, hogy az én kolléganőm, ő is szülésznő, körülbelül 3 éve tartom baba első segély tanfolyamot, és az ő férje viszont mentőszakápoló, és beszélgettünk, és ötleteltünk, de nem is ötletelni akartunk, csak jött egy ilyen felvetés, hogy itt vagyok én, mint szülésfelkészítő, ott van ő, mint mentőápoló, és akkor miért ne tartanánk baba első segély tanfolyamot, és így alkottuk meg a baba első segély tanfolyamunkat, amit hévízen tartunk, körülbelül 2 havai gyakorisággal. Nagyon szeretik a párok őket, mert gyakorlati tudást ad az újraélesztésről, tehát a csecsemő és az újszülött újraélesztéséről, és a kisgyermek, tehát egészen 6 éves korig adjuk át ezt az információt, és a légúti idegentest elakadásról és annak Uh-huh. megoldásáról is. Minden résztvevőnek szakmailag gyakorlatot biztosítunk. Ez azt jelenti, hogy akinek várandosoknak egy kicsit úgymond megfontoltabban, Uh-huh. de mindenki úgy megy el a tanfolyamról, hogy újraélesztette az újszülöttet, a csecsemőt, a kisgyermeket, és ugyanígy a légúti idegentestet is gyakoroljuk eltávolítani, és emellett még sok-sok más információt is átadunk balesetek elhárításáról, különféle vészhelyzeteknek az elhárításáról, lázmérésről, tehát hogy nagyon-nagyon sokrétű tudást adunk, és mind gyakorlati alapokon nyugszik. Nagyon nagy szívügyünk nekünk ez a személyes kontakt a párokkal, és azt vesszük észre, hogy ennek a kommunikációnak tényleg nagyon nagy a szerepe. Tudom, hogy a mai világban az online Hát tér azért ezt nem lehet megtanulni, tehát azért az elsősegély az tényleg egy olyan dolog, hogy ahhoz személyes kontakt nélkül biztos, hogy nem, meg tényleg ezt, hogy begyakorolni, meg ugye teljesen más egy felnőtt újraélesztése, meg egy újszülötté, tehát más módszerek vannak, meg más a technika. Hát én tényleg csodálok benneteket, én nagyon-nagyon sok sikert kívánok nektek az úton. Köszönöm. Esetleg van még valami, amit nem kérdeztem, és szívesen mesélnél még róla, amit kifelejtettem, vagy úgy nagyjából végigjártuk a témát. Egy ilyen hiánypótló Igen? gondolatot szeretnék mondani, hogy én várandósokkal foglalkozom, és nagyon, nagyon szívügyem a vajudás és a szülés és a várandóság időszaka, de nagyon-nagyon fontos, hogy maga az anyaság, az már a várandóságnál elkezdődik, de amikor megszületik a kisbaba, akkor nyílik ki a kapu. És az a kapu, amin átmegyünk a szülésnél, ott a kezünkbe fogunk egy gyermeket, és nagyon-nagyon fontos a gyermekágyra is felkészülni. Tehát a szoptatásra, a babagondozásra, az anyának a gondozására, az öngondoskodásunkra, és nagyon ez is egy kicsit szívügyem, hogy ne csak a szülésig lássunk, mert utána következik maga az élet, és ez nagyon sokszor egy ilyen hiány a kismamáknál, hogy csak a szülés legyen meg. De az igazi, nem megpróbáltatás, Hát de utána. de az anyaság nagyobb része az utána kezdődik, úgyhogy És akkor ezzel is erre is. foglalkozni kell. És Erre akkor is van erre is egy, tartatok, aha. erre is tartok igen vagy hangolódót. Erre viszont tényleg azt veszem észre, hogy tényleg valahogy a szülésig gondolkodunk, mikor várandósak vagyunk, és utána majd valahogy megoldódik a helyzet. Én azt szoktam mondani, hogy sokkal könnyebb, amikor már ott is van egy tudásunk, és nem
nem akkor, amikor már ott van a kisbaba, hanem előre láthatólag ott azért nagyon sok praktikát és tudást lehet Hát előre biztosan, magunkra tenni. ez biztosan így van, mert tényleg az ember, ahogy hazajön a kórházból, attól függ, hogy milyen szülése volt, egyrészt az ő testi-lelki állapota sem olyan, meg azért tényleg egy teljesen új helyzetbe kerül. Azért az a 3 óránkénti szoptatás, kelés, éjszakázás, mellette, hogy nem tudom, hogy miért sír, most mire megtanuljuk azt, hogy megismerni a hangokat, hogy a sírás Így alapján van. eldönteni, hogy most a pelenkával van-e probléma, vagy éhes, hát ezek tényleg fantasztikus dolgok. Hát én nagyon-nagyon sok sikert kívánok nektek, és remélem, hogy ez így is fog maradni, és egyre több ember fog hozzátok fordulni, vagy házaspár, mert biztos, hogy nagyon fontos, és az apák számára is. Köszönöm, hogy velünk voltál. Én is Az köszönöm. az egészségklubnak a jövő heti adásában Kelemen Klíma fog vendégünk lenni, aki klímatisztítással és klímatelepítéssel foglalkozik. Gondolom most felvonjátok a szemöldököteket, hogy egy klímatisztítás hogy fér össze az egészséggel, de tartsatok velünk a jövő héten, és akkor meg fogjátok tudni, hogy milyen fontos szerepe van az egészségmegőrzésben. Köszönjük, hogy velünk voltatok. Sziasztok! Köszönjük szépen.